A személyes jelenlétet igénylő munkát be kellett fejezni, így március 16-án a tanoda is bezárt. A délutáni iskola ezentúl is segít a hátrányos helyzetű diákok tanulmányaiban, felzárkóztatásában és készségfejlesztésében. Egy hónapja azonban online formában teszik ezt. Három pedagógusunk van. Az egyik pedagógus az ért a számítástechnikához, és ő készített oktató videókat, amiket feltettünk a YouTube-ra, illetve olyan linkeket osztottunk meg a tanulókkal, amik az ő tanulmányokat segítik. A tanulók kétharmada a családok átmeneti otthonában élő gyermek, így ők használhatják az épületet, ahol a családsegítők foglalkoznak velük, de a tanodai dolgozókkal is online kapcsolatban vannak, ha segítségre van szükségük, ők is rendelkezésre állnak. A családok átmeneti otthona mintegy 8-10 számítógépet helyezett el a tanodában, tehát ez segít a gyerekek munkáját. Tehát én úgy vélem, olyan információ van a pedagógusoktól, hogy amelyik szülő-gyerek őket megkeresi, azt próbálják segíteni. Nagy Sándor hozzátette, ez azonban nem könnyű feladat, hiszen sok gyermeknek nincs megfelelő eszköze, és a szülők sem mindig tudnak segíteni nekik. A tanoda és a családok átmeneti otthona megállapodást kötött, miszerint a járványhelyzet alatt nem csak a tanodás gyermekek látogathatják a tanodát, hanem azok is, akik az átmeneti otthonban élnek. Így mintegy 50 tanuló oktatását biztosítják.